Elolvastam Dosztojevszkijtől a Bűn és bűnhődést, és az orosz klasszikusok közül ettől féltem a legjobban, mert egészen egyszerűen jó pár évvel ezelőtt ilyen 100-150 oldal körül félbehagytam, mert egészen egyszerűen nem tudtam vele mit kezdeni. És szerintem egészen egyszerűen ennyit számít az, hogy mikor talál meg egy könyv, mert most gyakorlatilag imádtam. A könyv arról szól, hogy egy volt egyetemi hallgató, Raskolnikov kettős gyilkosságot követ el, a tettét pedig azzal próbálja megmagyarázni, hogy az a nő, akit kiszemelt magának, gonosz volt, tehát akkor ő megteheti-e? Itt jön képbe a napóleoni figura ember alakja, azonban ennek a nőnek a húgát is megöli, aki véletlenül betoppan a gyilkosság közepette, aki viszont úgymond ártatlan volt. A regény tulajdonképpen Raskolnikov lelki tusájáról szól, és nagyon szépen végig lehet követni azt, hogy miután megtörténtek ezek a gyilkosságok, akkor hogyan érzi magát, majd a könyv végére mennyire másképp gondolkodik erről az egészről. És első blikre azt gondolhatná az olvasó, hogy itt a bűn tulajdonképpen az emberi élet kioltásáról szólt, viszont itt a mellékszereplők azok, akik teljesen más fénybe helyezik azt, hogy mi a bűn, és ki a bűnös, és csak az a bűn, amit valaki elkövetett, vagy az is, ahogyan gondolkodik belülről, vagy ahogyan viselkedik mondjuk más emberekkel. És abban természetesen egyetérthetünk, hogy más ember életét kioltani az bűn, viszont bennem rengeteg kérdést vetett föl ez az egész, és szerintem az a szép ebben a regényben, hogy ahány olvasó, annyi nézőpont és annyi értelmezés van benne, ugyanis maga a bűn szerintem ebben a regényben nem csak és kizárólag Raskolnikovra vonatkozik, hanem a mellékszereplőkre is, akik mind bűnösök a maguk módján, akár megbélyegzi őket a társadalom, akár nem, akár az olvasó gondolja azt, hogy ő inkább bűnös, mint nem. Dosztojevszkij Bűn és bűnhődésének rengeteg értelmezése van, mert szerintem ahány olvasó, ahány tapasztalás, annyiféle gondolat és hozzáállás van, és rengeteg nüansz van ebben a regényben, amit nyilván egy 3 perces videóban nem lehet kifejteni. A Bűn és bűnhődésben szerintem Dosztojevszkij az emberi lélek mélyére ás, és nem feltétlen csak ott és annak, aki valamit úgymond elkövetett, hanem gyakorlatilag az összes szereplő kapcsán, és úgy gondolom, vagy legalábbis nekem olyan érzésem volt, hogy eközben a saját nézeteimet is kihívások elé állította, mert úgy gondolom, hogy minél több részletet ismersz egy történetből, annál árnyaltabb képet kapsz. Az pedig külön tetszett a történetben, hogy miután leástunk a lélek legmélyére, ott volt benne a feloldozás és a megváltás ígérete is, amivel nyilván az olvasó megint azt kezd, amit ő akar vagy tud.